Na sziasztok srácok, én Levi vagyok, és ebben a videóban most Robloxozni fogunk, méghozzá egy 2000 stage-es hobbit fogunk kivinni. Nem egy videóba, hanem többe. Lesz olyan, hogy shortba egy stage-et, meg ilyesmi. De közben én elindultam. Ahogy látjátok, ugye, hát nekem is van Roblox fiókom. Na, közben elértünk ide a 14-es szintig. Az közel volt. Oda, onnan, oda, onnan, oda. Oda, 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 gyerünk. Let's go. Ez ma már a harmadik videó, mert volt egy Stumbeguys-os, volt egy Minecraft-os, ami szerintem már kikerült. Nem tudom. Menjünk erre, erre, erre. Oké, erre, erre. Jó, erre leugrok. Mi? Miért nem kaptam meg? Nem kérem. Oda? Oké. Na mi van, hogy sikerült? Nem lehetne oda átugrani. Biztos 100%-os? Az közel volt. Hát én nem Oda, onnan, oda, onnan, oda, onnan, oda, oda. Na, közben elértünk ide a 43-as stage-be. Itt mindenféle kis gólákon kell átugrálni. Most egy gömbön. Most megyünk föl. Na, erről leesek. Oda, oda, oda. Onnan, oda. Oké. Oda, oda. Na, mindjárt elvisszük oda. Közben el szeretném mondani nektek, hogy a mai Minecraft videót azt szeretném, hogyha, vagy nem szeretném, hogy nem sokára, vagy hát holnap jön a következő része, amiben tényleg elmegyünk a endbe, és megöljük a sárkányt. Meg akik múltkor jelentkeztek 1v1-ezni, azok kérem, hogy jelentkezzenek, mert már várom, hogy jöjjenek 1v1-ezni. Meg iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot, hogyha szeretnétek, hogy induljon egy Minecraft Skyblockos sorozatunk, mert ugye megvan az igazi, és akkor tudok így menni. Közben elértünk az... Hát ez nem tudom mi amúgy. De valami itt van biztos. Segítjük mindannyian. Nem tudom. Na, megyünk. Jó. Gyerünk. Meg srácok, hogyha akartok, akkor lehet kihívni 1v1-ezni, PvP-zni, hogyha megvan az igazi. Nagyon izgultam, hogy a séfek milyen döntést hoznak velünk. Meg igen, ilyesmi. Nem csak magam miatt, mindenki miatt. Nézzük meg, hogy kik azok, akiknek sikerül. Elértünk a Először az egyes szanyadik stage lehet. kihívni Erika C. és Mári József. Nagyon kaladt áll a szívem, most már meg kell szereznem ezt a séfkabátot. Mindketten nagyon hősiesen küzdöttetek. Innen Az a kérdés, oda. hogy kettőtök közül érdemele bárki séfkabátot a séfek döntése alapján. Amikor kint Meg ajánlhattok nekem jó Roblox játékokat, amiket szeretnétek, hogy kipróbáljak. Frici, meg is Hamarosan kérdezlek téged, szerintem érkezni fog majd egy hogy Blox Fruit videó, amit igazából amúgy nem tudom, hogy az milyen játék, csak láttam róla csomó videót. Ugye? És akkor így, hát akkor mondom, már én is kipróbálom. Közben elértünk már ide, ilyen kis lézereken kell látugrálni. És azért, mert nem vette fel. Na nem baj. Most oda.
olyan sévcsapatában Oda. dolgozhatok tovább, hogy nagyon Oda. örülök neki. Oda. Most jön az igazi öröm. Oda. Erika, Oda. számodra sajnos Da. most itt véget ért a vers. Oda. Oda. De engedd Na, meg, hogy én is gratuláljak visszajöttünk neked, oda az mert előbbi tényleg helyre. elképesztő küzdést mutattál be. Ez nem is olyan Hihetetlen nehéz szentség van szerintem. benned, és ha egy kicsit jobban beszélnél magyarul, szerintem itt nagyon sokan Oda. retteghetnének Oda. példapontból. Mehetnénk. Én köszönöm neked az összes élményt. Oké, és akkor úgy gondolom pirosan nem lehet rálépni. Én nem tudnék élni. Remélem lesz olyan, hogy így fal mellett el kell ugrani. Itt véghez vittél. Ó, Kicsit össze-vissza, de Na. jó. Így jó. közben itt átjutunk. Vidáman sírsz. Itt nem kell ugrálni, ezt megtanultam, hogy itt elég, hogyha csak így mész, mert nem kell ugrálni. Köszönjük szépen, Oda. neked még egyszer. Oda. Én nem Oda. vagyok profilozó. Főzni, nem is szagát vagyok, én csak kíváncsiak, hogy akar ismerős, hogy milyen műsor, és akar Háj. hozzám. De szerencséje, hogy 3 nap mindig én maradok. Ez Oda. nagy a szerencséje. Azért Erika vidámsága Jaj. hiányzik. Az biztos. Ez egészen biztos. Oda. Onnan oda. Oda. Meg srácok, hogyha akartok, akkor adhattok ilyen tippeket, például Minecraftba, Stumble Guys-ba, meg szeretnék majd ilyen időset, hogy hát ilyen színeket, hogy például nem érhetek a zöldhöz. Itt akkor melyik a megfelelő? Itt melyik a jó? Ó, a zöld? Akkor itt megoldotta a csávókánk, hogy ne lehessen átnézni. Ó. Hogy? Milyen profi vagyok, hogy tudom. Na. Közben elindulunk. Úgy. Na, eljutottunk ide. Ez igazából nem tudom, hanyadik izé lehet. Checkpoint. Mi? Á. Mi? Ezt nem értem, srácok, hogy itt csak egyenesen lehet menni. What? Ne! Haj! Oda? Úgy, oda. Jó, na. Na most ugyanazokon ugrálunk, mint az előbb, ezeken a forgókon. Ahogy látom, megyünk fölfelé. Közben. Oké. Úgy, és hogyha azon túlmegyünk, akkor leállítom. Közben itt jövünk. Ó, hogy itt nem lehet hozzáérni sem. Nem lehet oldalt megkerülni, pedig milyen jó lenne ma. Nem kell elviselned a hőbombát sem. Szüntesd meg a tüneteket. A külső viszketés enyhítésére használj krémet. Mi? A belső fertőzés kezelésére Jó, mindegy, ez mi? Oké. Kanasztán kombi uno. A célzott Amúgy itt van rajtam? Van. Szerintem akkor ők. Már rég. Az élet új fejezetei. Na, mindjárt. Emiatt lesz egy órás a videóm. Az a fontos, hogy soha ne hagyjuk. Na, Szinte bármilyen kihívás legyen. közben. Csak türelem és Amúgy srácok, hogyha meg lesz az 1000 feliratkozó, és vagy hát, hogyha már úgy lesz, hogy tudok Robloxba, Stumble Guys-ba creator lenni, mihez, ha jól tudom, 10.000 kell, hogy videós lehessél, akkor majd hát lesz olyan, hogy ilyen gemosztás, ilyesmi. Na, közben átértünk. Ezt még kiviszem, és utána tényleg leállítom. a Novoli Plus Spray enyhíti az orrfolyást, Na. támogatja a sebgyógyulást és csökkenti a nyálkahártya duzzanatát. Novoli Plus Spray. 3-as segítség Úgy, az orrban. oké. A
Na, ebben a videóban ennyi volt. Hát eljutottunk messzire. Na, el ne felejtsetek feliratkozni, lájkolni. Én Levi voltam. Sziasztok!